Bádi, mit teszel? Jutit? Zsóki, van még itt hozzám túlvertés? Eresztett. Ez be is falta. Na jó, mi az neki? Igen, mit adjon papi? Nincs semmi. Szegbe köptetőt is már. Igen? Mi? Köszi. Mi? Igen? Mi kell? Jaj, jaj, jaj. Ki? Most a köszi? Na. Na, na, na. Úgy. Hova mész, köszi? Kozmi? Köszi? Kozmiba? Menj Kozmiba?